Hello, megint Molnár Tisztán vagyok, és most annyit akarok bemutatni, majd a következő videómban fogom ugye ezeket megépíteni, de most jelenleg csak bemutatom, hogy lehet könnyen szerelem, vagy akár egyjátékos módban csapdákat, pontosabban luxus házat építeni, és van néhány alapvető luxus berendezés, amit el is mondok. Ez itt az első, ez egy ilyen szórakoztató kis csillés körút. Ugye így itt megy végig, és akkor közben ez megvilágítja. Meg attól függ még mit raknak oda, elnézést a laggér. A következő az egy ilyen kis sütő, persze nem süt igazából, de az ész jó látvány. Tehát ezt így itt felkapcsoljuk, és akkor felkapcsol a redstone lámpa, és akkor az úgy néz ki, mintha égne. A harmadik az egy ilyen nagyon nehéz dolog, ez a következő videómban egyből meg is mutatnám, hogy épül. De ez így itt egy ilyen kis mozgó lépcső. Demonstrálom is, hogy működik. Elnézést a laggér, mondtam már. És akkor ez itt egyszerűen feltol téged minden egyes piszton a következő helyre. Igen, hát most sajnos ugye nem csináltam meg. Aztán jöjjön ez az átlagos WC. Nagyon vicces. Tehát ott van a klozetpapír oldalt, ki lehet onnan menni, csak hát én most ugye egy játékosban vagyok, úgyhogy én nem tudom. Ezt itt lenyomod, az ülőkkel lemegy, a víz pedig elkezd megállni egy helyben. Jaj, de sok babot ettem. Jaj. Remek. WC papír. És akkor húzzuk is le. Láthatják, hogy ott egyből el is kezdett újra folyni a víz. És itt van egy luxus zuhanyzó. Ennek a nagyon fontos lényeg, hogy az alján legyen szivacs, és ott elől is legyen szivacs. És akkor itt van ugye ez a kapcsoló, és a pisztonok egyből ki is nyomják, amint ezt megnyomom. Az üveget, sajnos inkább ezt raktam le, mint hogy kart, mert ezzel könnyebb. Ha a kart raksz le, akkor egyfolytában ott is marad ugye a víz, de nem, mert ezzel így ki is nyitódik. Na most, hogyha azt akarjuk, hogy lemenjen a víz, akkor kétszer kell megnyomni, ugye? És akkor elszívja a szivacs. Ide én trollból ide is raktam egy ilyen szivacsot. Igen, és van még egy hűtőnk is. Hűtőt én direkt úgy állítottam be, hogy egészséges desszertet, meg ilyeneket rakjanak le. Nagyon vicces. Tehát így kidobja neked egyszerűen. És vissza is csukódik. Tehát akkor, és mint mondtam, csak most nagyon lagolok, mert rossz állapotban van a gépem. Majd a következő videóban megmutatom, hogy ezekből nagy része hogy is épül. Ha az összeset nem is tudom bemutatni, akkor majd két videóban. Köszönöm a figyelmüket, majd jelentkezem. Hol kell ezt kikapcsolni? Igen.